Sokszor felmászok egy fára, és a legnagyobb ágára ülök, magasan és távol, a világ zajától csak úgy elmerülök. Hogy mennyi mindent látok kívülről, barátok és szerelmek, a családtól az emlékig hatolnak sebb helyek, és közben mégis szeretem a mindennek egészét. Mert ilyenkor, amikor egy vagyok magammal, békében él a hajnal szívemben újjászületni. Nem igaz, hogy nem látom, hogy a világom érdekes, és hogy igazán nem érdemes bemutatnom másnak, mert csak célponttá válik a nevetség vagy egy serleg tárgyának az emberek polcán. És közben, mikor mégis vállalom, köddé válik súlya vállamon hallgatásomnak, melyel igazán csak a létezésem okát veszíteném el. Eltévednék, ha hagynám, hogy a kép formálna szentté, vagy a szó méltatna szebbé egy olyan világban, ahol minden hibátlan műnek maradni. S ha baj, ha nem, elpusztítani nem, de megtagadni vágyat, más illúziójának magamról szükségessé tesz lépéseket, tisztának maradni. Mert tisztelni kell útját, mindenkinek dolgát olyannak meghagyni, s nem vágyakból magunkra faragni. Ahányszor az ember önmagára nem mer igaznak lenni, addig tanítja az élet újabb és újabb leckéket venni. Csodálatos lenne, ha a lélek és az elme egy tengelyen mozogna, de a szépsége, hogy erre készen áll a lelke embernek s motornak, mely élteti egészét.